gyerekkoromtól, tehát hogy kicsi lánykoromtól fogva emlékszem rá, hogy én anya akarok lenni, de nem fodrász, meg mit tudom én, pék asszony, hanem anya. Snit, 12 évesen ugye elkezdek menstruálni, és egyre fájdalmasabbak a menstruációim, de ilyen ájulás szintű, meg földön fetrengős, meg buszpályaudvarról apukám szed össze, és akkor nekem egy nagyon hosszú párkapcsolatom volt kamaszkoromtól fogva, és soha nem lettem várandós a párkapcsolatom során, és akkor, mikor véget ért ez a párkapcsolat, akkor elkezdtem komolyabban venni a testemet, és odafigyelni arra, hogy mi történik vele. Kerestem egy jó nőgyógyászt, aki megvizsgált, és bár papírt nem adott a vizsgálatról, azért azt elmondta, hogy mivel cukorbeteg vagyok, akkor már jó pár éve, 16 éves koromban lettem 1-es típusú cukorbeteg, és rögtön inzulinnal is kezeltek. Tehát mivel már akkor 27 éves voltam, 10 éve cukorbeteg, és még mindig nem volt terhességem, és nincs is párkapcsolatom, és egyébként meg ez a sérv, amivel én jöttem, ez nem is sérv, hanem ezek endometrikus szövetek, amik kidagadnak a köldököm körül, ne számítsak rá, hogy nekem gyerekem lesz, sőt, ő most azt mondja, hogy én meddő vagyok. Ez egy ilyen rövid feldolgozást igényelt, de el tudtam fogadni, mert volt egy olyan hivatásom, ami alapvetően gyerekek környezetében zajlott, és nagyon szerettem és imádtam, és elkezdtem az életemet úgy élni, hogy továbbképzések, plusz munkák, extra sok figyelem az osztályomnak, és nagyon jól is haladtam ebben. Közben voltak ilyen futó kalandjaim, jól éreztem magamat nőként, azt láttam, hogy szép vagyok, meg kívánatos, tehát hogy úgy a helyemen voltam ezzel a dologgal, de úgy vágytam volna arra, hogy legyen egy állandó társam. És regisztráltam egy társkereső oldalra, és ott megismertem a férjemet. És elkezdtünk védekezés nélkül együtt lenni, és 2 hónap után várandós lettem. Én a meddő. És az anyósomnak volt egy orvosa, régi motoros volt, egy idősebb hölgy, nagy szaktekintély, és mondta, hogy megkérdezi, hogy kit ajánl. És ő vezette egyébként a terhes patológiai osztályt, ahol én bent feküdtem, hogy engem majd beállítanak inzulinra. És akkor pár nap után kérdezgettem ott a nővéreket, hogy ők kit ajánlanának az én problémámhoz, mit tudom én. És egyszer csak berontott, ez ilyen nagyon nagy hangú doktornő volt, főorvos, azt mondja, hogy úgy hallotta, hogy én orvost keresek. Hát mondom, igen, keresek. De miért keresek én orvost, mikor én vagyok a maga orvosa? És nem értettem, hogy miről van szó, és kiderült, hogy anyósom nem megkérdezte, hogy ismer-e valakit, de megkérte, hogy legyen az orvosom. És akkor én nagyon jól kijöttem ezzel a nagyhangú asszonnyal, mások féltek tőle, engem az utcán csókolgatott, ha találkoztunk, meg mit tudom én, szóval, hogy mi nagyon jóba voltunk, de ő egy régi protokollt követő, és nagyon alapos, tehát tényleg nagyon alapos doktornő volt. És hát ezek szerint is ment a terhes gondozás. Minden hónapban találkoztunk, minden hónapban volt kukucska, minden hónapban volt spriccolás, ilyen fertőtlenítő mészáj spriccolás, meg mit tudom én, vérvétel, millió egy vizsgálat, mert ő azt mondta, hogy ő nem érdekli, hogy az én fejemmel mi van, neki ezzel nem kell foglalkoznia, az ő dolga az, hogy aki bent van, ő egészséges maradjon, és azt szerint kell rám vigyáznia. Akkor még nem vitatkoztam ezzel, mert nekem tetszett az, hogy valaki vigyáz ránk igazából. És akkor mondta, hogy az van, hogy az a protokoll, hogy a 39. hétig be kell fejezni a terhességet. Mert hogy elérik a mélepény, meg egyáltalán mi fog velem itt történni, ő nem akarja, hogy bárkinek baja legyen, úgyhogy ha a 39. hét végéig nem indul meg magától, akkor meg fogják indítani. Azt mondta, hogy jó, ez egy péntek volt, a 39. hét vége. Azt mondta, hogy jó, megvizsgál, és meglátjuk, hogy mi a helyzet. Bár ő nem megy el úgy hétvégére, hogy ne tudja, hogy velem mi van. Azt mondja, megszülök itt a hétvégén, akkor mi lesz? Hát, mondtam, mi lesz? De addigra már 3-szor kiakadtam egy hónap fekvés alatt, akkor mindig jöttek ezzel, hogy császármetszés, ez császármetszés, hogy készüljek fel rá, hogy ez nem lesz természetes, ez császármetszés. Nagyon ki voltam tőle bukva. És akkor megvizsgált pénteken este, és mondta, hogy ez annyira zárt ez a mészáj, hogy ne számítsak rá, hogy ő hétfőn engem indítani fog.
nyugodjak meg, hétfőn reggel megbeszéljük, ha addig nem indul meg, akkor lesz egy nyugodt császármetszésem. És akkor megint kiborultam, hogy én nem akarok császármetszést, én szülni akarok. Mai fejemmel az összes boltból levetetném az útmutatás, vagy útmutató a szüléshez, Ina May Gaskin könyvet, az összes történetet végigolvastam, elképzeltem az én tökéletes szülésemet, hogy én beleengedem magam a fájdalomba, és majd végig hullámzok, és végre életem első olyan fájdalomsorozata lesz, aminek értelme van. Ugye ezt egy hosszú fájdalmas menstruációs időszakot követően kifejezetten élveztem volna, hogy végre van értelme a szenvedésemnek. Nem, mindegy. És akkor hétfőn reggel, 7 órakor vizit, bejött, mondta, hogy telefonáljak a férjemnek, mert hogy ma innen úgy nem megyünk haza, hogy baba ne legyen, mert hogy üres a műtő, most takarítják, és ő akar lenni az első. És akkor bementünk a műtőbe, besátraztunk, és akkor nagyon erősen arra próbáltam fókuszálni, hogy most születik a fiam. És akkor énekeltem neki egy dalt, folyamatosan énekeltem, ameddig jött, amikor olyan nehezen tudták kiemelni, akkor is bíztattam, hogy bújjon ki, most már nem sokára találkozunk. Tehát, hogy próbáltam úgy jelen lenni, minthogyha szülnék. És amikor megszületett, és odahozták, oda tartották, akkor ez egy nagyon-nagyon bensőséges pillanat volt, és nagyon örültem neki, hogy megérkezett, és hogy jól van. De hát ugye, amit kértem, hogy vetkőztessenek le minket, és tegyék a bőrömre, meg nem, hát meg fog fázni, majd apával lesz, majd megkapjuk az aranyóránkat, amikor már készen, nem mindegy, egyébként az aranyóráról azt gondolják, hogy az az, hogy miután anyát, vagy miközben anyát stoppolják, apa vigyáz rá. De nem, mert az nem az. az egy másik sztori, az is nagyon jó, de azt másnak hívják. Az első fiam az apukájához sem került át, hanem az történt, hogy egy fél óra alatt bezárták a sebemet, és utána kitoltak minket az őrzőbe, és rövid idő után hozták a kisfiamat is, és elfelejtették, hogy ott van nálam. És amikor 5 órakor jöttek a gyerekért, hogy ez még itt van, fú, hát ő neki nem lenne, mi nagyon jól meg voltunk, köszönöm szépen. És ez jó volt, hogy elfelejtették, és akkor így nagyon sokat voltunk összebújva. Szóval nem az első óránk volt az aranyóránk, de volt, mit tudom én, 5 ezüst óránk nevezzük annak, az is jó. Nagyon harmonikus gyermekágyi időszakunk is volt, egy epizódot leszámítva, amikor hazamentünk a kórházból, és anyukám jött segíteni. És mondta, hogy gyere, fürödjünk meg, segítek megmosni a hajadat, meg minden. És így ültem a kád szélén, mosta a hajamat, én mostam a testem többi részét, és ahogy a hasamhoz értem, és a nemi szervemhez, akkor arra ébredtem rá, hogy basszus, itt semmi nem változott. Hogy itt valami változásnak kellett volna történnie, de az én testemen azon kívül, hogy van egy seb, ami bárhol máshol is lehetne, semmilyen változás nem ment végbe. És ez a változás az, ami nekem hiányzik, hogy az én testem nem úgy változott meg, ahogy egy szülés folyamán a testnek meg kell változnia. Szerintem valahol ez egy ilyen beavatás a nőknek, amikor egy következő testet kapnak ahhoz az életszakaszhoz, ami utána következik. És lehet, hogy nehézségek vannak vele, meg fájdalmak, meg mit tudom én, de hogy így annak történt, aminek történnie kell. És én meg azt éltem meg a szülésem során, hogy nem az történt, aminek történnie kell. És akkor azt mondtam, hogy jó, nem baj, lesz még gyerekünk, majd a következőnél. Hiszi a piszi. Olyan 1 éves volt a fiam, amikor kezdtünk gondolkodni azon, hogy most már jó lenne kis testvér. És egy nagyon-nagyon terhelt várandóságom lett a második fiammal. Voltam kórházba fertőzéssel, vérzéssel, kaptam progeszteront, mit tudom én, tehát hogy így ami lehetett, az megtörtént ilyen egészségügyi szempontból. Amikor 33 hetes terhes lettem, ugyanahoz a doktornőhöz jártam egyébként, akinél az első fiam született, mert továbbra is nagyon jóban voltunk. Ő mondta, hogy sajnos el kell köszönnie tőlem, mert hogy ő nagyon beteg, sugárkezelést fog kapni, és nem tud kismamákkal foglalkozni. Meg már öreg is volt, és azt mondta, hogy ő neki ez már sok. És akkor átadott annak a kollégájának, akit ő ilyen utódjának tekintett. És ez egy férfi orvos volt,
nagyon határozott és nagyon magabiztos, és nagyon szeretett operálni. Ez volt a híre. És átkerültem haza, és jöttem neki a kis fantasztikus ötletemmel, hogy én természetesen szeretnék szülni. És akkor minden voltam, csak normális, nem? Szerinte elmondta, hogy ez olyan, mintha futóversenyen egy sánta akarna indulni, hát értsem már meg, hogy esélyem sincs, és hogy miért akarok szülni, miért gondolom, hogy nagyobb anya leszek attól, hogyha a lábam között jön ki a gyerek, mint hogyha ő segíti ki, akkor mondtam, hogy kicsi az esély annak, hogy bármilyen baj történjen, miért van szükség ezekre a mondatokra, és akkor azt mondta, hogy értsem meg, hogy ez olyan, mint a lottó, meg a tőzsde, hogy a tőzsdét ki lehet számolni, oda kell tenni a pénzt is, akkor az lesz belőle, amit mi akarunk. A lottó meg vagy bejön, vagy nem jön. Hogy értsem meg, hogy én lottózni akarok. Ő ezért tőzsdézik inkább. Na mindegy, szóval, hogy ilyen nagyon furcsa beszélgetéseink voltak, és akkor a 36. héten ugye vesznek kenetet, meg utolsó tenyésztés, meg mit tudom én, és kiderült, hogy van valamilyen felszálló fertőzésem, ilyen húgyúti, vagy nem tudom valami. És azt mondta, hogy hát ő már ezzel nem akar foglalkozni, most minek írjon erre antibiotikumot, majd, hogyha szülök, majd akkor bekötik az infúzióba, és akkor az megold majd mindent. És a 36. hét után nekem elindultak a jóslófájásaim. Egy fiatal doktor volt, aki felvett minket, és mondta, hogy hát igen, most akkor fel kell menni a szülőszobára. És akkor felvettek a szülőszobára, és egy idős doktor volt ügyeletben, ő megvizsgált, elmondta, hogy esik a gyereknek a szívhangja, úgyhogy már most készítsék a műtőt. De hát mondtam, hogy kényelmetlenül fekszek, és nem szeretnék feküdni, hanem szeretnék felállni, és mondták, hogy nem fogok felállni, maradjak nyugton. De éreztem, hogy abban a pillanatban, ahogy hanyat feküdtem, tudod, hogy a saját vérnyomásom is rossz lett, nem, hogy a gyerekében nem. De mindegy, azt mondták, hogy nem, ebből műtét lesz, készüljek rá, és akkor mondtam, hogy na jó, de hogy így ilyen tolófájás. Szerintem ezek a tolófájások lehetnek. Azt mondja, nagyon jó, arra várunk. És akkor elkezdett bennem így matatni félkézzel, de tényleg így forgatta a kezét, és közben telefonált, és egyszer csak így elpukkantotta a magzatburkot, természetesen nem kérdezte meg, hogy szabad-e, nem szabad-e. Elment a magzatvíz, tiszta volt, nem volt semmi gond szerencsére, és akkor megint leesett a gyereknek a szívhangja, és mondta, hogy oké, ez már a második volt, amikor bezuhant, úgyhogy megyünk a műtőbe. És ezek nagyon gyorsan történtek meg ezek a dolgok, mert onnantól fogva, hogy felvettek a szülőszobára, odáig, hogy megszületett a fiam, 40 perc telt el összesen. Tehát, hogy nem volt egy hosszú várakozás abban, hogy itt most rendeződik-e a szívhang, vagy hat-e valami, vagy történik-e valami. Elment a magzatvíz, még száj az hogy is volt, 4 újnyi volt, tehát, hogy már centiben már meglettünk volna igazából, és bementünk, úgy gyorsan lekezeltek, fertőtlenítés, mit tudom én, és már felnyitották a hasamat, amikor a férjem bejöhetett. Tehát a férjem látott engem gyakorlatilag kipakolva, és ugye lábtól kísérték be, úgyhogy látta az egész kirakatot, amit lehetett. Tehát nem volt ez a romantikus kis besátrazunk is, hívogatjuk a gyerekünket énekelgetve, mint az elsőt, hanem ő azt érezte, hogy itt baj van. Mert hogy túl gyorsan történik minden, nincs idő azokra a ritusokra, amiket ő már egyszer átélt, sőt, még látja a feleségét így szétvagdosva is, és őt is nehezen emelték ki, és ő egy kicsit nehezebben is tért magához, nehezebben sírt fel. És én is aggódtam, hogy ott mi van, de mondták, hogy semmi gond, leszívjuk innen ezeket a cuccokat, minden rendben lesz, anyuka, ne aggódjon. Így is volt, egyébként nem volt semmi, és ők viszont nekik már volt ilyen szőrözés, bőrözésük. Tehát, hogy ott, amikor kiemelték Lócit, akkor kikísérték apával, és apa ment vele, és akkor ők ott bújtak. És akkor nekik nagyon jó volt addig, ameddig engem összeraktak. És figyeltem a babámat, aki evett ugyan, de nem nyugodott meg, aki sírt torkaszakadtából, és senki nem tudta megnyugtatni, se a nővérek, se én, se a fürdetés, tehát hogy tényleg nem lehetett megnyugtatni, és egyszer csak a kezemben, ahogy így tartottam, és nézem, hogy édes kisfiam, vajon mi lehet veled, miközben ordított, egyszer csak így hátra csapta a fejét, felakadt a szeme, és egy pillanatra nem történt semmi, aztán vissza is ordított tovább, és akkor mondtam, hogy na jó, hát ez biztos, hogy nem normális dolog,
És elvittem a nővéreknek a csecsemős szobába, és mondtam, hogy baj van, mert hogy ez történt. Ó, ne találjak már ki ilyeneket, meg kéne szoptatni azt a gyereket. És akkor ez megtörtént még vagy kétszer, és akkor elhatároztam, hogy na jó, nem fog itt a kezem között meghalni a gyerek. Elslattyogtam a friss sebemmel, amilyen gyorsan csak tudtam a csecsemős szobába. Kértem a gyerekorvost, hogy jöjjön ide. Kijött a gyerekorvos, mi a gond, anyuka, amiben tudok segíteni. A kezébe nyomtam a gyerekemet, és mondtam, hogy ne hozza addig vissza, amíg nem tudja megmondani, hogy mi baja van. És akkor megvizsgálták, csináltak egy ilyen gyors tesztet, egy ilyen vérgyors tesztet, és kiderült, hogy valami eszméletlen magas a gyulladásos érték a szervezetében, de ilyen nagyon magas. És egyszer csak jött egy nagyon fiatal hölgy, és mondta, hogy ő itt a Lóránt? Igen, ő Lóránt. Visszük fel a koraszülött osztályra. És akkor mondtam, hogy nem, elmondja, hogy maga kicsoda, megkérdezi, hogy én ki vagyok, megkérdezi, hogy elviheti a gyerekemet, és elkísér a gyerekemmel együtt a koraszülött osztályra. Ha ezeket nem tudja elmondani, meg azt se tudja elmondani, hogy mi baja van a gyerekemnek, akkor küldjön valakit, aki ezeket el tudja mondani. Nagyon utáltak, mert azt hitték, hogy egy hisztis picsa vagyok, de nem, szerintem csak korrekt tájékoztatásra volt szükségem. És akkor jött a gyerekorvos, és elmondta, hogy hát anyuka, az van, hogy nagyon magas a gyulladás, antibiotikumot kell kapnia, és intravénásan, és ezt itt a csecsemőosztályon nem tudjuk neki megadni, ezért fel kell, hogy vigyük a koraszülött osztályra. Végig szenvedtük a koraszülött osztálynak az összes szeparációs történetét, amit el lehet képzelni, hogy ugye csak 3 óránként találkozhatsz, volt, hogy engem már kiküldtek, hogy én nem lehetek itt. Volt olyan, hogy 5 órakor az első etetésre 2 lefejtüveg anyatejjel álltam az ajtóban, hogy odaadhassam a gyerekemnek magamat, ezt meg, hogy tegyék el későbbre, és bementem, és a gyerekem édesdeden aludt, mert mondta a nővér, hogy ja, hát ő 20 perccel ezelőtt megetette tápszerrel. És mondtam, hogy de itt állok egy órája a cuccal, és már csengettem 5-ször, és miért nem engednek akkor be, ha sír a gyerek? Hát nekik nincs erre kapacitásuk. És ezek annyira szörnyű dolgok voltak, de tényleg, hogy ott vagy, és te ott akarsz lenni, és ott akarsz lenni a gyerekednek, és nem engednek oda hozzá. És engem ez is nagyon megviselt, hogy nem lehettem vele, meg az is, hogy kiderült végül is, hogy ez a gyulladás, ami az ő szervezetében volt, ez az a gyulladás, ami nekem volt, amit nem kezeltek antibiotikummal is, mivel túl rövid ideig voltam a szülőszobán, 40 perc alatt nem hatott az se, amit bekötöttek volna. Szóval nagyon-nagyon sok kérdés munkált bennem akkor, hogy ez az egész ez azért történik, mert én vagyok túl makacs, és csak magamra gondoltam, hogy én akarok szülni, és nem arra gondoltam, hogy a gyerekemnek mivel teszek jót, vagy tényleg jogos az összes felháborodásom és fájdalmam. Na a lényeg, megkapta az antibiotikumokat, rendben van, a koraszülött osztályról való hazaengedésnek feltétele egy sor vizsgálat, hasi, koponya ultrahang, személyzeti vizsgálat. Ezek ilyen nagyon horror vizsgálatok egyébként. Ha végignézed felnőtt emberként, hogy egy csecsemőnek a szemét így kifordítják, hogy meg tudják nézni, hogy nem okozott-e az inkubátorban az oxigén károsodást. Tehát, hogy ilyen, ez borzasztó dolgok, de hogy mondták, hogy de anyuka, ne nézzen oda, meg ne csinálja ezt. De mondom, én nem nézek oda, de ő élje át. Hogy ezt így hogy gondolják, hogy én nem nézek oda, miközben a gyerekemet vizsgálják, azért nekem ne legyen rossz. De ő neki meg át kell élnie. Végigcsináltuk. Személyzet rendben volt, hasi ultrahang rendben volt. A koponya ultrahangon meg, amit találtak, hát azzal nem kell foglalkozni, most neki azért tudjuk, hogy van ilyen, mert belenéztünk, de millió embernek nem néznek bele a fejébe, és valószínűleg ugyanaz van benne. Hogy így nem kell ezzel foglalkozni, anyuka. Mert anyuka gyógypedagógus és fanatikus, úgyhogy anya foglalkozott vele. Mert hazamentünk, és a hazaérkezésünktől követő 1 hónapban Lóci fiam végig ordított. De így végig. Ha ringattam, ha hordoztam, együtt aludtunk, ha szoptattam, ha az ölembe volt, ha más ölébe volt, egyszerűen nem lehetett megnyugtatni. És volt egy nagyon kedves gyógytornász ismerősünk, és elvittem hozzá, és mondta, hogy jó, hogy jöttünk, mert hogy a gyerek azért ordít, mert az egész jobb oldala feszes. És képzeljem el, hogy ennek a gyereknek 1 hónapja folyamatosan izomláza van. Úgyhogy ez a baloldali reflektivitás, amivel nem kell anyuka foglalkozni, mert semmit nem jelent a gyerek életében, az egy olyan szintű görcsnek volt a jele, ami ezt a fájdalmat folyamatosan okozta az ő testében.
majdnem egy évig jártunk dévényterápiára utána. Amire, hogyha nem jártunk volna, akkor nem tudom, hogy most mi lenne a fiammal. Mert minket a kórházból úgy engedtek haza, hogy semmilyen beavatkozásra nincsen szükség. És ezt a beavatkozást csak azért tettük meg, mert nekem is van ebből egy diplomám, meg a családban is van még olyan, akinek kisgyermekekkel kapcsolatos diplomája van, és megállapodtunk benne, hogy ezt nem lehet így hagyni. De mi van azokkal a családoknak, akiknek nincsen meg ez a háttértudásuk, és megbíznak az orvosoknak a szavában? És akkor várandós voltam már ugye a kislányunkkal, vele is minden volt, hát a cukorbetegség, meg mit tudom én. Hát elhatároztam, hogy bár orvosválasztás nincsen, de így beleengedem magamat azokba a dolgokba, amiknek történnie kell. Nincsenek elvárásaim azzal kapcsolatban, hogy ez egy természetes szülés lehessen, hiszen vagyunk, engem a szülészeti protokoll továbbra is köt a diabéteszem miatt, tehát hogy nem fognak beleengedni természetes szülésbe vagy indításba itt. Azt nem akartam, hogy elmenjünk Pestre, a másik 2 gyereket itt hagyni. Mi a garancia rá, hogy ott, ahol engem elvállalnak, nem fognak szeparálni minket, mert hogy, na mindegy, úgy döntöttünk, hogy maradunk, végigcsináljuk a normál rendszert, és megpróbáljuk csak a pozitívumokat megélni. És a 19. hetes genetikai ultrahangon itt magámban megvizsgáltak, és azt mondta, hogy a doki, hogy ő nem hiszi el, amit lát. Hát mondom, miért, mit lát? Hát ő ezt a héten már másodjára látja. Mit? Hát 2 aortája van a gyereknek. Szóval mondom, nagyon jó, és akkor ez hogy fog kiderülni, hogy itt most mi a teendő? Hát menjünk el Budapestre a szívultrahangos specialistához, magzati szívultrahang specialistához, majd ő megvizsgál minket. De hogy tudjam, hogy ez általában egy kísérő tünete egy genetikai rendellenességnek, ami viszont nagyon súlyos genetikai rendellenesség, úgyhogy bár már túlléptünk azon az koron, amikor meg lehet szakítani egy várandóságot, de hogy ilyen esetekben 24 hetes koráig eldönthetem azt, hogy megtartom vagy elvetetem a gyereket. És akkor ott majdnem egy hónapon keresztül minden lejátszódott bennem, hogy most el kell vetetnem a gyerekem. Én nem tudok felnevelni egy beteg gyereket. Tehát, hogy ez nagyon csúnya kimondani, de én ismerem a saját korlátaimat, és tudom, hogy egy beteg gyereket ebbe a társadalomba én nem akarok belenevelni. Gyógypedagógusként ismerem, hogy mi történik, és mi nem történik, aminek történnie kéne, és én nem akarom ebbe beletenni a gyerekemet. Én mindenkihez elmentem, én mondtam, hogy az ördögnek eladom a lelkemet, csak mondjanak valami pozitívat, és van egy szellemgyógyász ismerősünk, aki mondta, hogy figyelj, gyere el. És akkor elmentem, és akkor mondta, hogy ez nagyon jó, hát ez a lehető legjobb állapot, hiszen még meg sem született. Ilyenkor még mindent ki tudunk javítani. Amikor már van egy kész fizikai tested, azon már nem tudsz javítani, azon már együtt kell élned. Nálam még ki tudjuk javítani, ne aggódj. Szóval én nekem is dankórosnak, meg genetikai sérültnek diagnosztizálták a lányaimat, mind a 2 tök egészséges, ne aggódjál, kikezeltem magunkat. Én nagyon materialista vagyok, és én az orvostudományban hiszek, és 2 lábbal a földön állok, és amit meg lehet tenni, azt én megteszem. Úgyhogy ez nekem egy nagyon nagy lépés volt, hogy én egy szellemgyógyászra bíztam a gyerekem 2 aortáját, és elmentünk a 21. héten a genetikai vagy erre a magzati szívultrahangra, és kérdezte, hogy ki vizsgálta magát. Hát elmondtam, hogy ki vizsgált. Azt mondja, de itt nincsen semmi. És mondtam, hogy ez biztos? Mondta, hogy biztos, itt nincsen semmi. És akkor nagyon örültem neki nyilván, és mondtam, hogy nem tudom, hogy ezt az Eszter csinálta, vagy ki csinálta, de hogy én nagyon hálás vagyok érte. És pünkösd vasárnap volt, 36. hét volt. Leültünk a férjemmel a kanapéra, hogy na megnézzük a Stranger Things-nek az utolsó epizódját, bekapcsolt a főcím, és egyszer csak így elöntött a magzatvíz. És akkor beértünk a szülészethez, vagy a szülészet épületéhez, ahol is bár június volt, nem akarták beengedni a férjemet, mert hát, hogy a Covid az tombol. Mondtuk, jó, majd, hogyha tényleg az van, hogy szülünk, akkor majd letelefonálok, és akkor majd ő akkor feljöhet. De hogy addig álljon kint az épület előtt éjszaka. Mondtuk, jó, akkor így lesz. Cuccomat felviheti,
Nem, ő nem jöhet be. És ön segít nekem felvinni a bőröndöt? Nem, ő nem segít nekem. Úgyhogy így csordogáló magzatvízzel, egy bőrönddel, meg egy kis táskával felslatyogtam egyedül a tök üres kórházba, a szülészeti osztályra, ahol becsengettem. És fél egy lévén kitámolygott egy hölgy. Minek jöttem? Vajon minek jössz éjszaka a szülészeti osztályra? Nem szülni. Elfolyt a magzatvizem. Azt majd ők megmondják. Jó, csak engedjenek már be. És akkor megmutatta, hogy hol vetkőzzek le, meg mit csináljak, meg mit tudom én. Megkérdeztem, jó, tudom, lehet, hogy tényleg hülyeség. Megkérdeztem, hogy a fehérnemű maradhat, vagy vegyem le azt is, mert mondom, folyik a magzatvizem folyamatosan, tehát hogy először beszélgetünk, vagy kapásból vizsgálat, vagy mi. Hát ők bugyin keresztül nem vizsgálnak. Hát, de miért nem lehet erre normálisan válaszolni egyébként, hogy nyugodtan vetkőzöm le teljesen, anyuka, majd adunk egy hálóinget. Mindegy. Bementem, és persze az adatok egyeztetésével kezdtünk, és közben csorgott belőlem a víz. Beszélgettünk a doktornővel, és mondtam neki, hogy ez a 3. várandóságom, volt már 2 császármetszésem. Én tudom, hogy nincs esélyem arra, hogy természetesen szüljek, de nagyon szeretnék vajudni. Hogy legalább addig a pontig, ameddig ezt lehet természetesen csinálni, addig menjünk el természetesen. És én tudom, hogy nagy a rizikója, de hogy bízom az önök szakértelmében, és tudom, hogy akkor, amikor szükséges lesz, akkor majd elvégzik a császármetszést. És ezt tényleg ilyen stílusban mondtam el a doktornőnek, hogy szeretnék vajudni. És felfeküdtem, megvizsgált, mondta, hogy igen, ez egy szépen felpuhult, alakuló méhszáj, meglátjuk, hogy mi lesz. Majd erre visszakérdezett az adminisztrátor. Doktornő, akkor megváljuk, míg szétreped, mint egy disznó? És akkor még a doktornő is így hátra nézett, és mondta, hogy hát ne haragudjon, de a hölgy nem ezt mondta. Annyit mondott, hogy szeretne vajudni. És ez engem ott annyira szíven ütött, ez a mondat, de tudod, ilyen stílusban is, meg hangerővel, meg mit tudom én. Hogy mondtam, hogy jó, akkor én itt ezt a szorít megpróbálom elengedni, amennyire lehetséges. És akkor ez az adminisztrátor hölgy szerencsére kint maradt, és bekerültem a benti szobába, ahol elkezdték ugye a branült berakni, meg ezeket a szükséges műtét előtti előkészítéseket elvégezni. És akkor megint bejött egy szülésznő, és mondta, hogy ő a szülésznő, ő fog majd engem felkészíteni. És akkor ő is elkezdett velem egy ilyen nagyon furcsa stílusban beszélni, hogy higgyem el, hogy ő 24 éve itt dolgozik, és tudja, hogy én milyen életveszélyben vagyok. És ő látta már, hogy milyen az, amikor az orvosok kézzel masszírozzák az anyuka szívét, hogy ne halljon meg a műtőasztalon, azért, mert ő császármetszés helyett az természetes szülészt akarta választani, és hogy legyek nyugodt, hogy az ő szakértelmük sokkal magasabb szintű, mint az enyém. Majd előkapta a férfi borotvát, és szárazon leborotvált, és érzéstelen is előtt feltette a katétert is. És a kislányom nagyon hamar megszületett, nagyon hamar kiemelték, és egy nagyon-nagyon kedves aneszteziológus hölgy volt velem a 3. szülésemnél is, és amikor megszületett a kislányom, akkor ő hosszú-hosszú perceken tartotta az arcomnál a gyereket. És a Johanna végig tapogatta az arcomat minden irányból, és ez nagyon-nagyon erős emlékem, és erről az egyetlen szülésemről van fényképem. Mert ő lefényképezte, hogy mi együtt vagyunk a kislányommal, és ez nagyon-nagyon jó volt. Johannát kivitték az édesapjához, ők is szőröztek, bőröztek. Hát ugye apa-lánya szerelem az megpecsételődött. Ez az egyik, tehát a történetnek ez a pozitív része. A negatív része meg az, hogy a 3 császármetszés közül a férjem számára, mert ugye nem felejthetjük el az apukákat sem ezekben a történetekben. Tehát, hogy elsősorban igen az anyákról, meg a kisbabákról szól, de hogy nagyon csendes társként az apukák is ott vannak. És majdnem 3 órán keresztül operáltak. És ez alatt a 3 óra alatt semmit nem mondtak a férjemnek. De volt a kezében egy újszülött kislány, és a feleségéről nem mondtak neki semmit. Még annak ellenére sem, hogy folyamatosan kérdezősködött. Valószínűleg azért, mert én voltam a hülye picsa, aki szét akart repedni, mint a disznó. Tehát, hogy így, ha nem engem, akkor apát büntetik.
És akkor, hát Johannával szuper volt egyébként minden, ez egy strandcsaj, nagyon jól szopizott, minden nagyon rendben volt, azt leszámítva, hogy nagyon nehezen akart megállni a vércukorszintje. Úgyhogy egy nap helyett bent voltunk 3, és folyamatosan betápszerezték a gyerekemet. És nagyon ideges voltam tőle, hogy nekem már megint hisztériás rohamot kell kapnom ahhoz, hogy itt normálisan történjenek a dolgok. Mert hogy mondták ezt, hogy hát, mert alacsony a cukra. Mondom, jó, rendben van, akkor szoptatom. De szoptattam is, csak hát ugye az volt a probléma, hogy boldogtalan folyton elhúzolt azt a szerencsétlen gyereket. Hol hallásvizsgálatra, hol sárgaságtesztre, hol vérvételre, hol mit tudom én, azt mérték meg, hogy hány centis a haja, már nem tudtam elképzelni, hogy mit vizsgálnak rajta, de folyamatosan elvitték, és mindig, mikor visszahozták, édesdeden csordogált a tápszer a gyerek szájából. És akkor kitört belőlem a frusztrált anya, és ordítottam bárkivel, akit megláttam, és jöttek be, hogy de mi bajom van. Szitkozódtam, mint egy kocsis, de tényleg, tehát, hogy újszülött kismama szájába szavak, ezek nem illenek, amik belőlem kijöttek, de hogy miért kell egy csecsemős nővérnek elmagyaráznom a szoptatás élettani folyamatát. Tehát várhatjuk, hogy én ezt a sztorit megoldom, de ha ők folyamatosan kirúgják alólam a széket, ez nem fog működni. Úgyhogy nagyon szépen kérem, ne tápszerezzék a gyerekemet, kinek kell elmondanom. És az volt, tudod, az érzésem, hogy tök mindegy a rendszerben, hogy te természetesen akarsz szülni, és akkor megcsászároznak, vagy császárért könyörögsz, és belekényszerítenek egy traumatikus szülésbe, hogy te tápszerezni akarod a gyerekedet, de nem megy, és elmondanak mindenféle szaranyának, amiért nem tudsz szoptatni, vagy szoptatni akarsz, és akkor inkább betápszerezik a gyerekedet. Tehát tök mindegy, csak azt éld meg, hogy szarul csinálod. És minden szar, amit csinálsz. A kórházban, a születés pillanatában, abban a pár napban alapozódik meg az anyáknak az önbizalma a következő 20 évhez. És nem tudom, hogy máshol, vagy az ország más kórházaiban ez hogy történik, de hogy én azt éltem meg itt a kórházban, hogy nagyon kevés pozitív történet van. Hogy úgy jöttek volna haza, hogy köszi. Nem. Ha egy mód van rá, mindenki alól kirántják a szőnyeget. És én nem tudom, hogy ez azért van, mert kevesen vannak, és el vannak fáradva, és mit tudom én, mi miatt van, de hogy így ez nem jó. És nem magyarázat az egész rendszernek a működésére az, hogy nincs benne pénz, mert pénz nélkül is maradhatsz ember. De hogy itt, amikor nők tesznek más nőkkel, anyák tesznek más anyákkal ilyen dolgokat, hogy rádordítanak, hogy szét akarsz repedni, mint egy disznó, vagy szoptassak már csak, hogy csöndbe maradjon, vagy mit. Tehát, hogy ezek a sorozatos megaláztatások, amiket nők követnek el nők ellen, nekem ez a legfájdalmasabb, azt hiszem, az egészben. Hogy ő is végigment ezen. Lehet, hogy szerencsés és pozitív megélése volt, akkor azért kellene dolgoznia, hogy másnak is ilyen megélése legyen. De ha szar tapasztalatai voltak, akkor meg azért kéne dolgoznia, hogy másnak ne legyen szar. Az életünket meghatározó első pár pillanatban, és az első pár hónapban vagy évben azt megélni egy anyának, és az anya mellett a gyereknek, hogy az anya folyamatosan inkompetensnek és bizonytalannak érzi magát, az biztos, hogy nem segít minket ahhoz hozzá, hogy egy egészséges társadalomban éljünk. Hogy ezzel el kéne kezdeni komolyan foglalkozni, de ez a 0. pont, hogy úgy szülöm meg a gyerekemet, és utána úgy gondoskodhatok róla, hogy arra örömmel gondoljak vissza bármelyik pillanatban, és erőt meríthessek belőle. Mert alapvetően nem a császármetszéssel van a baj, hanem azzal, hogy aki szülni akar, azt megcsászározzák, aki császáros akar lenni, azt megszüleztik. Hogy nem engedik, hogy az történjen veled, amit te szeretnél. És ez egy olyan emberi jogtól fosztja meg a nőket, ami utána nagyon-nagyon sok szintjén az életnek nagyon komoly sebeket ejt, szerintem. És mondom, én ezt egy jól szocializált, vagy jól szituált, alapvetően jó anyagi környezetből érkező, értelmiségi,
fehérbőrű, tanult nőként, de Borsod megyében vagyunk, és arról még nem meséltünk, hogy a roma nőkkel mi történik.